Bocsánat. Nem te voltál. Nem én voltam. Most hogy jötted ide? Mi volt az? Nézd meg! Ilyenkor vagy olyan szögetek mindig. Mi az? Mit van mire? Nem tudom, mi az. Miért van az, hogy húzom neki és megáll? Túl messzire mész, nem? Kimész a hatóságon. Nem, elmentem majdnem a végén. Ha. Na, ugratok, várjál. Ha. Megyek ugratóhoz. Hát gyere közelebb, hogy Hova nem? Gyere közelebb, hogy élvezd az ugrást. Nem látom, várjál. Nem baj. Hát, ebben nincs a kurálja. Eltűnt. És feje lefele állna benne, hogy bírna. Nem, hát ezt nem is Ajajaj. Úgyhogy valószínűleg semmi, tele van mindenféle alkatrészel, lámpot este tudnék buherálni, meg vezetékeket, de meg izét, komplet műszerfalakat valószínűleg, de egy kurva izé nincsen. Üzemanyagcső. Ja, de volt egy AC pumpa, aha. Volt egy AC pumpa, az meg kemény csöves, az nem jó. Túlságosan rá voltam nagyítva. Nem volt benne, amikor leborult. Mindjárt megfogok. Ugye elmenekül az autó. Csak az a baj, hogy megállítom, akkor meg megáll. Ja. És általában nem hülye bűzőgás. Az egy kis alatt. Majd tuningolod. Majd. A kövekkel. Gyere, drága! Mint a szög. Magas a fű. Hát nem magas. Látunk most a Lourdes-ban ilyet. Elvet kellene nekem. Na. Megint elakadt. Valamiben. Aha. It's a savage flux. Ha. Te Slayer olyan messze, hogy még nem is látszik. Megfogjuk! Ja. Gyors. Nem szedjük egy kis sebességet. Hát ugye mindenem. Ja. Ha. Ja, hát ez a különbség az alapnak a brushless között. Ja. Hulladok. Mész utána. Hát igen, ez amikor csak úgy hirtelen megáll. Papa, várj meg! Nézzük, látom, van jobb domb. Ha. Milyen sötét van majd az emberi szemnek, azt a kamera meg hogy kivilágosítja, ez ritka dolog. Általában a kamera nem bírja a fényváltozást. Hopp. Segíts a kollégának felállítani a kocsit. Na. Várj, át fogok tudni, tök jó. Ja. Eltűnik a lyukba. Jopsz. Nagy fennakadás történt. A lendület.
Futottam. Ha a kamerával frankon túlfutottam rajta, én vártam a nagy ugratást, az autó meg ott maradt. Én is. Mint a szög. Nem, most nem tudok vele ugratni. Meg kell tuningolni. Hát, ha. Ezek csak ilyen kis... Ki fog rajta, nagyon hegyes az emelkedő. Ott is maradt állóhelyzet. Még bokornak a darabja van, nem? Megsegítetted. Hopp, tűnt a lyukba. Ha. Kitekintett, az vissza is csúszott. Megijedt. A másik? Megpróbálta, ott se jön. Na, az arany közép. Az arany közép sem megy. Nem akarja. Ja. A lövészárokból nem bír kijönni, hopp! Bum! Ja. Hoppá! Semmi! Jöhet a ugratás! Látunk nagy ugrásokat most! Dobott egy hátast! Benne volt! Várjál! 5 pontos bukás! Hopp, egy köves! Megszorult? Ott a kocsikkal szerintem melegszik, nekem már fogy a kezem. Nekem is egyébként. Még egy abszett, mióta játszom? Aha. Ez fejjel bele. Ez durva volt. Jaj, de szép volt ez a felvétel. Hoppá! Begurult az űrge az árokba. Főleg, ha menne is. Aha. Átugrotta a kamerát. Feel the power. Nagyon bírja a terepet. Most van gyerasztán. Jó, a Traxxas is megsérült. Á, nem, ezt tudod mitől sérült meg? Egy, le van húzva combra a kuplung, Aha. amit mondanak, hogy nem szabad. 2 meg az, hogy ez már, nézd meg! Tehát ez már tényleg olyan volt, hogy ezt már vártam, hogy mikor szakad el, mert az szét van esve. Ez attól van igazából, hogy ez télen ki volt emelve csontra. Ja, amikor aztán elég szarszagba kapta. Hát ez ilyen volt, tehát itt már nem fogta semmi tulajdonképpen. Már otthon van első-hátsó is. Megint valami? Na, de ez már várható volt mondjuk.
De attól függetlenül ez még megy.